Üdv mindenkinek, Morvai Laci vagyok. Francia boldogokkal kapcsolatosan méghozzá a körömvágásról fogunk beszélgetni, hogyan és milyen módon tudod megoldani azt, hogy akár te magad is levágd a bucidnak úgy a körmét, hogy se számodra, se a bucinak ez ne egy rémálom legyen, hanem egy pozitív, együtt töltött én időnek éljétek meg mind a ketten. Abban az esetben, amikor akár a bucid, kis bucik mindenképpen ezt egy természetes vagy mindenképpen pozitív élményként élik meg, illetve ezt hozzák a tenyésztőtől, akkor számodra nem lesz egy nagy kihívás, mert egyszerűen meg tudod oldani, nincsen vele gond és probléma. 3 hetes kor környékén kezdődik maga a körömvágás a kis buciknál. Ilyenkor még maga a köröm az egy viszonylag kis puha babaköröm, viszont a végei az már kifejezetten egy kis kampós horogra emlékeztetnek, amivel önmaguknak, illetve a társaiknak is kifejezetten csúnya sérüléseket tudnak okozni, illetve magát a járásukat is megnehezíti. Innentől kezdve mindenképpen vágni kell a körmüket. Nagyon egyszerű maga a mechanizmus, nem csinálunk belőle túlságosan nagy ügyet, alapvetően, mint bármilyen más foglalkozással, ölbevesszük a bucit egy egyszerű, jó minőségű körömcsipesszel, magát a végeket, ezeket a kis kampókat lecsipkedjük, és innentől kezdve mehetnek tovább játszani. Tehát ő számukra ez semmilyen traumát, semmilyen olyan gondot, bajt, problémát nem jelent. Természetesen nyugodtan, higgadtan viselkedünk velük, semmit nem fog érezni abból, hogy adott esetben bármi rossz dolog is történne vele, fájdalom és hasonló semmiképpen nem lehet. Ezek után 6 hetes, 7 hetes kor környékén szintén megismételjük ezt a körömkorrekciót, illetve 9-10 hetes kor környékén szintén van egy körömvágás. Ilyenkorra viszont már ezek a babakörmök, ezek már elég erőteljesen beszorúsodtak. Ilyenkor már nem feltétlenül tudunk dolgozni akár a körömnyíróval, illetve ezzel a körömcsipesszel, hanem kifejezetten kutyákra kitalált úgynevezett kutyakörömollóval vágjuk a körmüket. Maga ez a körömolló, ez annyi különbsége van az emberi körömollóhoz képest, hogy nem síkfelületekre van kitalálva, hanem hengeres testekre. Maga az olló van egy úgynevezett kör alakú nyílás, ami maga a körömnek a levágására szolgál. Nem kell tőle megijedni, nagyon okosan ki lett találva, tényleg okos volt az, aki kitalálta, mert az a lényeg, hogy ami előtt ezt megvásároljuk, odafigyeljünk arra, hogy lehetőség szerint legyen rajta egy úgynevezett biztonsági sapka, ami nem más, vagy nem mástól véd attól, hogy adott esetben ne tudjunk túlságosan mélyet vágni egyszerre, illetve nehogy magába az élő húsba tudjunk bevágni. Ha ezt a sapkát fölhajtjuk magára a vágó élre, akkor egy nagyjából 3-4 mm az maximum, amit egyszerre le tudunk vágni, tehát biztosak lehetünk abba, hogy semmilyen sérülést, bármilyen problémát tudjunk okozni magának a bucinknak. Viszont az első és legfontosabb dolog az, mint ahogy már elmondtam, nagyon fontos az, hogy maga a buci milyen élménnyel, vagy milyen élményt hoz a tenyésztőtől, illetve milyen élménye van. Nagyon sok esetben már, sajnos rossz esetben megtapasztalja a buci azt, hogy ez egy negatív dolog. És nem feltétlenül azért, mert fájdalma volt vele, hanem vagy azért, mert a gazdi egyszerűen saját magát is túl stresszelte, és egyszerűen úgy állt hozzá a körömvágás, hogy most le fogjuk vágni a körmödet, most én levágom a körmödet, és vagy elmegyünk a kutyakozmetikus, és le fogja vágni a körmöd. Lényeg a lényeg, hogy egyszerűen saját magunkat is, illetve a bucit is bestresszeljük. Ő nem fogja pontosan érteni, hogy mi történik, csak az, hogy a gazdi a stresszes, édes jó Istenem, akkor én is stresszelek, mert itt valami borzasztó dolog fog történni. A másik az, hogy a nagy többségében, amikor megpróbáljuk lefogni vagy leszorítani a bucit,
Ez mindenképpen egy negatív érzést kelt a buciban. Tehát az első és legfontosabb dolog az, hogy mi is, illetve maga a buci is érezze jól magát. Tehát lehetőség szerint próbáljuk meg minél nyugodtabb környezetet biztosítani. Először is próbáljunk mi megnyugodni, illetve magát a szituációt úgy kialakítani, hogy ez egy pozitív dolog legyen. Megnyugszunk lehetőség szerint légzőgyakorlattal, jogával, Botkaszanax kombóval, kinek mi az, ami a legjobban bejön és segít, és nem mondunk semmit a bucinak. Egyszerűen csak megpróbáljuk együtt tölteni vele azt a rövid időt, amíg megismerjük magát a bucinak a tapancsát. Tehát ölbevesszük a bucit, simogatjuk ugyanúgy, mint máskor is, játszunk vele bármi, viszont kicsit többet foglalkozunk magával a mancsával. Tényleg próbáljunk meg úgy helyezkedni, hogy adott esetben, ha arról lenne szó, akkor megfogjuk a körmét, megismerjük, mit szól hozzá, mennyire húzza el a lábát, masszírozzuk akár a tapancsát, ezeket általában nagyon szokták élvezni, és egyszerűen csak úgymond legyünk együtt a bucival. Ezt 2-3-4 alkalommal elvégezzük, teljesen természetes dolog lesz az a bucinak, hogy hozzáérünk a mancsához, megfogjuk adott esetben, illetve egy kicsit forgatjuk, korrigáljuk, semmi gond nem lesz neki. Utána beszerezzük, amit már beszéltünk, eszközt, illetve itt jegyezném meg, nagyon-nagyon sokféle eszköz létezik a piacon, mindenkinek alapvetően pénztárca függő, amit én most megmutatok nektek, ez nagyjából egy ilyen 1200-1500 forint, 2000 forint környékén lehet ezeket már beszerezni. Nem vagyok róla meggyőződve, hogy a sokkal drágább dolgok az annyival jó is. Természetesen vannak különböző ilyen ultrahanggal, bevilágítós, hasonló dolgok. Nem hiszem, hogy ekkora összeget be kell például ruháznunk arra, hogy levágjuk a bucink körmét, amikor egy olcsóbb, jó minőségű eszközzel ugyanúgy ezt meg tudjuk oldani, semmivel nem leszünk avval többek. Akkor ugyanezt a folyamatot, mint amit eddig folytattunk, hogy játszunk a bucival, viszont maga az eszköz már legyen ott nálunk. Próbáljuk meg azt, hogy esetlegesen már ott van, ismerje meg a buci is. Ne féljen tőle. Tehát semmiképpen se negatív kisugárzásunk legyen, egy természetes, normális játéknak fogjuk fel ezt az egészet, amikor már eljutottunk oda, hogy szó szerint imitáljuk azt, hogy hogyan vágnánk le a bucinak a körmét. Odaillesztjük, megpróbáljuk, és egy óvatlan pillanatban, amikor már úgy érezzük, hogy megjött az isteni sugallat, akkor természetesen elkattintjuk. Ebben a pillanatban, amikor elkattan az első kattintás, akkor nagyon kell arra figyelni, hogy lehetőség szerint ne hújogjunk, ne stresszeljünk, semmilyen negatív dolgot ne csináljunk. A kattanástól mi se ijedjünk meg természetesen, mert akkor a bucink sem fog. Ez egy természetes dolog lesz. Ha egy picikét el is húzza a lábát, higgyétek el, ha a biztonsági sapka rá van hajtva, biztos lehetsz benne, hogy nem lesz vele semmi gond és problémája, nem fogsz mélyen bevágni a bucinak a körmébe. Az utolsó 2-3 millimétert fogod levenni, ez egy teljesen halott szarus réteg, semmi gond nem lesz belőle. Amikor magát a traumát feldolgoztuk lelkileg, hogy levágtuk a bucinknak az első körmét, akkor természetesen szépen haladunk tovább, hál' Istennek azért ők nem 100 lábúak, és innentől mégis 4 lábbal kell előbb-utóbb végeznünk, és lehetőség szerint próbáljuk meg nem kihagyni magát a farkas körmöket sem, tehát ezeket a oldalt sarokrésznél, amik vannak, ez a külön álló kis körmök végül is, akkor ezeknek a legvége az hajlamos arra, hogy visszanőjön, és akár benőjön magába a lábába is. A lehetőség szerint ennek a végét ugyanúgy le tudjuk csípni, viszont ha ezt nem merjük, akkor ezzel sincsen semmi gond és probléma, mert a következő folyamat az maga a befejező folyamat. Már teljes mértékben
arról fog szólni csak, hogy korrigáljuk még azt, amit korrigálni szeretnénk. Természetes, nem fogunk sem elsőre, sem második, sem harmadik alkalomra tökéletes körmöt vágni, nem is ez a feladatunk, nem is ez a dolgunk. Alapvetően elértük azt, hogy talpsík alá ne érjen a köröm, és innentől kezdve teljes mértékben megoldottuk azt a problémát, illetve megugrottuk azt a feladatot önmagunkkal szemben, a bucinkkal szemben, amire nekünk szükségünk volt. Nagyon jól meg lehet korrigálni még egy kis körömreszeléssel. Természetesen léteznek különbözőféle fajta reszelők is ehhez, de akár csak egy egyszerű körömreszelővel, illetve körömpufferrel, ez a szivacsra impregnált, csiszolóvászon típusú dolgokkal nagyon jól lehet egy kicsit az élesebb végeket, amikor a vágásnál elvágjuk, akkor egyszerűen csak megfogjuk, és lehetőség szerint egy kicsit ezeket az éleket, ezeket lehetőség szerint legömbölyítjük. Ez is természetesen egy majdhogy nem masszírozásnak fogja a bucink felfogni, nem kell megijedni, illetve adott esetben például, hogyha maga a bucinknak a körme az nem egy olyan túlnőtt borzasztó, hogy adott esetben vágni kelljen, akkor időnként akár csak tényleg egy kis reszeléssel, egy kis úgymond utánanyúlással gyönyörűen meg lehet oldani azt, hogy a lényeg ne érjen a talpsík alá. Tehát magában a járásában ne korlátozza a bucit, és maga a probléma meg van oldva. Tehát innentől kezdve, amikor már ezeket a dolgokat megcsináltuk, akkor semmi dolgunk nincs, hanem befejezésképpen, levezetőképpen, adott esetben még egy kis mancsápolóval, egy kis kókuszsírral, vagy bármi hasonlóval kicsit még masszírozzuk át a bucinak a talpát, lábúj közeit. Egy kicsit tényleg egy ilyen talpmasszázs jelleggel vezessük le ezt az egész dolgot, és higgyétek el, hogy igenis, lehet, hogy nem az első 2-3 alkalommal, és még lehet, hogy az 5. alkalom után is sem ez lesz a kedvenc tevékenysége a bucinak, vagy legalábbis nem fog könyörögni érte, hogy de pedig vágd le a körmömet, de igenis higgyétek el, hogy egy rövid idő után tényleg hálás lesz azért, hogy foglalkozol vele, hogy vele vagy, és hasznosan, jól töltöd el az idődet. Én nagyon szépen köszönöm, hogy meghallgattatok, remélem, hogy sikerült egy-két jó tanácsot adnom. Kommentben nagyon szívesen fogadom azt, hogyha leírjátok, hogy volt-e sikerélményetek, sikerült-e ezt megoldani, vagy adott esetben meddig jutottatok el ezekkel a dolgokkal. Boldogság mindenkinek! Sziasztok!